1986-ban kezdtük a vállalkozást, mint egyéni vállalkozás, majd 1998-ban KFTV alakultunk át. 98-tól kezdtük építeni a panziót, 99-ben lett átadva, és attól kezdve üzemel. Helyileg teljes központban a fürdő szomszédságában vagyunk. 14 darab szobánk van, felszereltségében megtalálható fürdőszoba, WC, hűtőszekrény, hajszárító, televízió, széf, klíma, az ágyak azok gyógymacesosak. Házias étkezést tudunk biztosítani a vendégeinknek, svédasztalos reggelit tudunk kínálni, és főétkezés, ebéd, vacsora, ezek 3 fogásos menüt csak a saját vendégeinknek főzünk. Elsősorban nyugdíjas házaspárok vannak, akik a családi légkör miatt szeretnek visszajárni hozzánk. Sok visszajáró vendégünk van gyerekesek közül. Vannak üzletkötőink, akik rendszeresen visszajárnak hozzánk. Internetes oldalakon szereplünk egy jó pár helyen. A prospektusunkat névjegykártyán már itt megszállt és megelégedett vendégek szétszórják és szívesen jönnek vissza. Legkiemeltebb a július-augusztusi időszak. Igyekszünk elég nagy kedvezményes akciós árakat kialakítani, és így a téli hónapokat is egész jól ki tudjuk küszöbölni. Szeretnék egy wellness részt kialakítani, ezzel szeretném még bővíteni esetleg a panziót. Az a szlogenünk, hogy az az elsőleges, hogy egy családias környezetet találjon itt a vendég, és baráti hangulatban érezze jól magát, és ezzel csalogatjuk vissza a vendégeinket. A vendégeink 60%-ban visszatérnek hozzánk. Évente egyszer, de nagyon sok olyan vendég van, aki 2-szer vagy talán 3-4-szer is visszalátogat. Aki 3-4-szer, azok inkább rövidebb időszakokra, hosszú hétvégékre látogatnak bennünket meg. Aki 2-szer, azok általában ilyen 1 hetes időszakra tudnak eljönni pihenni. Szeretettel várjuk olyan családi és baráti társaságok jelentkezését, akik születésnap, névnap eljegyzés megszervezéséhez panziónkat választanák, amihez élőzenés műsoros estet tudunk biztosítani. Ígérjük, hogy nagyon jól fogják érezni magukat. Panziónk közel van a város központjához, és ez igen nagy vonzerő, ugyanakkor a strandfürdő főbejáratától 2 perccel vagyunk elérhetőek. Kedvességünkkel, családias hangulattal szeretnénk visszavárni a már hozzánk ellátogatott kedves vendégeinket.